Los pilotos ahora, ¿no? Eso no es de la pole. Körbeállom, megforgatják a Vilniuszt, utána visszamegy. Jack Miller. ¿Dónde están los pilotos ahora? Me cago en la hostia. No te creas que te viene la salida aquí. Quedan 10 minutos. El piloto del drone es 10 perc már csak a kezdésig, a versenyzők pedig felsorakoznak egymás mellett rajtrácson, hamarosan pedig meghallgathatjuk a magyar himnuszt Szabó Kincső előadásában. Le va a recitar un poema. Los hospitalarios, compañeros. Legdük, leglédük, dokelege. Mondom, hogy ott. Erike Kaglu. A întârziat un pic Fabio Quartararo, văd. Fabio de calor. Avem și trofeul pentru campionul la piloți acolo. Elindulnak a felvezetőkör és megkezdődik a magyar nagydíj a Balatonpark-Szörkiten. Összességében a negyedik magyar nagydíj, a második itt Balaton főpajáron. Tegnap a sprint versenyt Marc Márquez nyerte, Pedro Acosta az egész versenyen üldözni tudta, de érdemben nem tudott közeledni Marc Márquezre. 2016 óta először fordult elő, hogy az első 7 verseny hétvégét úgy teljesítettünk, hogy a 7 verseny egyikéből sem tudott egyet sem megnyerni semmelyik Ducati versenyző. Hát Marc Márquez az érről próbálhatja meg megcsinálni ugyanazt, amit véghez vitt a tegnapi nap folyamán, amikor aki elsőként beugrik, de vezetőkülnek nagyon kedves ez a pálya. Viszont be tudja húzni a motorját, Bezeki, și Martin, și Fernandez, și Digia. hosszú távon
le egy picit a mezőről. Viszont lecsúszik a 10-es kanyar előtt. Óra meg fogja előzni. Óra próbál még szűken fordulni, be is dobja a motorját. Szép bevetődő manőver volt, de egy picit sok volt, így pedig Marini nagyon higgadtan megtartja a 4. helyét. Elsietni azért Okurának. Láttuk, hogy mi lett abból az előbb is. Ez még és 75 méter választja el attól, hogy meglegyen karrierje nézik a Ducati garázsban is, hogy haza tudja hozni Marc Márquez, de hát az összes kérdésre megadta a választ, kibírja a teste Márqueznek ezt a nagyon-nagyon megterhelő 26 kört. Jó a tempója végig, övé a leggyorsabb kör a futamon is. Ővé a legmeggyőzőbb teljesítmény, és már csak egy kanyar választja el Marc Márquezt attól, hogy 2025-öt követően 2026-ra vigye nagyon nagy pályán Marc Márquez nyer Magyarországon, és ott van a 100. futamgyőzelme! Ezelőtt Marc Márquez, és most a Balatonon
Bagnaia! In second place, Pedro Acosta. Acosta! And today's winner celebrating his 100th victory, Mark Marquez! Mr. Zsolt Gyulai, CEO of Hungary Sport ZRT, will hand over the third place trophy to Ducati Lenovo team, Francesco Bagnaia. Mr. Harry Cameron, President of the Hungarian Motorsport Federation, will hand over the second place trophy to Red Bull KTM Factory Racing, Pedro Acosta.